Lehet hűvös, szemerkélhet az eső, de a balkolládáknak készen kell várniuk az őszt. Megjött az újabb adag árvácska, és az évben először felvettem a gyönyörű szép élménykertészes pulóveremet, ezt is megéltük, újra itt van a rossz idő. Még az a szerencse, hogy 7 fokig vagyok, rövid nadrágra kalibrálva. Ha esetleg szeretnél ilyen fain élménykertészes pulóvert, vagy egy pólót, akkor a profilomon, a linken megtalálod a shopot, és tudsz magadnak venni egyet. Na de menjünk ültetni, mert sose leszünk készen. Imádom az árvácskát, sokan úgy vannak vele, hogy tavasszal veszik, pedig ősszel is ugyanolyan gyönyörű tud lenni, például a balkolládákban. Ha esetleg nem láttad az előző őszi balkolládás videómat, abban elmondtam, hogy az árvácska az ilyen enyhe teleket, ami mostanában van, simán túléli, és egész télen tud nekünk virágozni. Elfogyott a komposztom, szóval ezeket a balkolládákat úgy tuningoltam föl a bennük található földet, hogy hozzá kevertem egy kis csirketrágya pelletet, ez pont elég tápanyagot fog jelenteni ahhoz, hogy egész télen tudjanak ezek az árvácskák nőni és virágozni. Az árvácska tényleg egy filléres tétel, hogyha több darabot veszünk, tudunk kedvezményt is kapni, így 800 forintra jött ki nekem egy darab balkolláda beültetése. Hát milyen marha jól néz ki ez a sok szín így együtt. Folytatom az esővízgyűjtőkkel, ez, hogy lehet az esővízgyűjtő tetejébe ültetni, egy hatalmas extra, nem csak azért, mert lesz itt virág, hanem azért is, mert télire nem kell lesúlyoznunk az esővízgyűjtőt, hanem szépen a beleültetett virágnak a súlya, vagyis hát a földnek a súlya fogja a helyén tartani a legnagyobb üvöltő szerekben is az esővízgyűjtőnket. Egy kis takarítás, és már is gyönyörködhetünk ebben a csodálatos kompozícióban. Van itt krizantém, díszkáposzta és árvácska is. A másik esővízgyűjtőbe csak díszkáposztát és árvácskákat ültettem, kell a változatosság, be fogják nőni, marha jól fog kinézni. A balkolládákról a földet lecsapatom egy kicsit a vízzel, mehetnek a helyükre, és fél óra alatt készen is lettem az őszi ültetéssel.